Hali. Mi történt már megint? Orosház a főteri, nincs térerő, Sanyi, ne őrültsél meg, várja. Akkor megpróbáljuk megnövelni a térerőt. Magának van térerő? Azért telefonál. Vigye innen azt a szekeret egy kicsit, csak hátri egy picit, mert csókolom, drága. Segítsen már ki bennünket megszorult helyzetünkbe. Hogyan mutathatom be a közönségnek? Linda, én meg Laci vagyok, gyűjjön, drága. Kedves Linda, ide kéne állni, körülbelül. És azokkal a gyönyörű kék szemeiddel oly vonzerőt kéne sugározni, hogy attól az a gyönyörű kék színű ló lefeküdjön. Próbáld csak meg. Jaj, Isten megáldjon, Linda, hát ne engem. Lovat! Nálunk Sanyi a ló. Sanyi! Nagyon jól csinálod. Jaj, érzed már, Sanyi? Alé, Alé, bravo! Linda, drága, Linda, én nem tudom, hogy van-e kedves barátja. Irigylésre méltó helyzetben van. Köszönjük szépen, drága. Ballagjon vissza a helyére, mert folytatni szeretnénk műsorunkat. És nem is akármivel, nem sorivással, mint ott a fúvó. Mi van, Sanyi? Úristen! Ráesett a ló a lábára. Uram, gyűjjön gyorsan, legyen szíves, segítsen. Húzza ki a lábát, nem látja? Ráesett az a hatmázsás ló. Fogja meg, azt húzza már meg azt a lábat. Húzza meg! Vadember. Most adja ide. Drága, hát ért magam magyarul. Nem azt mondtam, hogy tépje le. Most mit kezdünk ezzel a letépett esztékás műlábbal, mi? Sanyi, most így akkor hogy tovább? Megvan, tessék, ne menjen csak el. Akkor azt mondja meg, hogy mit tesz a szárnyas ló, görögül vagy latinul? Hát tényleg nem ért, se magyarul, se görögül. Nem azt kérdezem, hogy hívják? Nem magát. A szárnyas lovat hogy hívhatják, görögül vagy latinul? Segítsen már valaki. Melyik az? Igaza van, nézzenek oda, 7 nyelven ír, olvas, beszél, még körzeti orvos is lehetne. Sanyi, megvan a címe, hölgyeim és uraim, Pegazus című szárnyas betétszámunkat láthatják. Mehet. Na, látja, jó ember? Ez is maga véget van mind. Most át kell, hogy címezzük a mutatványt. Albatrosz vergődik a